újra lábát, lábbal utcalban. Udodik, Jaj, tiszta bull. Állapapa, állpapa, állapapa, jön. Jaj, de jó volt, apa! Faca volt, apa! Gyere, Manu! Gyere, Kirén! Most kapcsolatban az ekkora gyerek menne az utcán, Mit lesz rá? mit szólnának? Nézd meg, hogy számoljuk. Oda, hogy megtartottam magam? Menj a Luluszba, meg! Ide! Ide! A Luluszba, megy anyám! De én belőtt mutattam, megkapaszkodj, menj anyám! Jaj, vigyám a bulázba. Tényleg van ám itt idéjám, úgy szép. Mondta az Adri, hogy itt jöttek szép a kisgyerek a... Menj anyám! Na, te kicsit belőtt a világ, menj anyám! Menj! Jaj, de megcsíptek! Gyere, gyere! Jó van most már, hogy belelépjen a világba. Jó van most már. Mit vagyunk? Jó van, megy már föl. Jaj, jaj, jaj!